Hát nem tudom, mennyire adja vissza a videó. Még jég nincs. De ez becsülettel meglocsolja most a földet. Nézzétek, a hegy itt van tőlünk egy pár méterre és nem látszik. Ez most 2026. Július 27-e. Beregszász. Hűha. Már kopog valami. Egyre brutálisabb, és valamik nagyon kupognak, egy-egy jég van benne. Jó van, Molly, nyugi. Halljátok a kuppanást? Ez jég. Azt a mindenit, micsoda darabok. Öcsém. Molly, gyere ide, nyugi, nyugi. Nyugi. Nyughass. És csak ideért ott a jég. Molly. Nyughass. Nyugi, nyugi, semmi baj nincsen. Nézzétek. Éj, a kis kutya ott szaladgál. Be kéne hívni. Ezt nézzétek. Ez nem semmi. Ez bizony jéggel jött. Kb. 20 percet tart. Már áram sincs, kikapcsolták. Hát na, kicsit csendesedett, de széllökések még mindig megvannak. Kiskutyát be kellett engednem. Nem nagyon látszik ebbe a sötétbe. Molly azért nem mozdul már lőlem. Na, hol vagy, kiskutya? Na, itt vagy. Itt vagy, ugye? Nem jössz ide? Csináltam ilyen barikádot neki. Szegény bebújt a Mitsubishi alá, de ott is végig csuromvíz volt, mire beengedtem. Szegény azt se tudja, hova menjen. Hát jó kosz lesz itt, de felsorolok inkább. Sajnáltam, hogy ott legyen kint. Csak mutatom, mi van kint. Hú, gyerekek! Cserép leszakadva, azt a büdös mindenit! Azt a tetőről hozta le innen. Úgyhogy valószínű a tetőigbe ázik. Onnan hozta le, aha! Onnan hozta le, szuper, nem innen. Ott még annyira nem ázik be. Mit ura, nem vitt rá semmit, hála az úrnak. Jó, hogy kitettem száradni a frissen mosott ruhát. És még mindig van jég. És még mindig van jég. Gyönyörű. Nézzétek, hogy süllyed le fel, amit tudom, mindjárt rá fog takadni. Nem fogok kimenni most védeni, mert ez van. Itt én magamat tegyem tönkre. Azt a mindenségi. Hátul mi van? Hú! Az nyitva maradt. Lesz ott is bőven víz. Hú, gyerekek, ez... Hát, hogy látom, lesz elfoglaltság. Kiskutya! Gyere! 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 Molly, te gyere be! Kiskutya, gyere! Kiskutya! Kiskutya! Na, gyere! Gyere, gyere ki!
Gyerünk! Hé! Tűnés, kifele! Na, most már kifele! Kifele, kifele, kifele! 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 Na, ennyi. Hát itt látszik a törés. Szélét mozgatta meg. Úgyhogy kell lesz egy javítás. Úgy látom, nem csak innen szedte le. Itt is megkezdte. Mind a két oldalt. Nem mennyi cserép van a földön. Azt a mindenit. Szuper. Na lesz mivel foglalkozni. Úgy látom. Nézzünk tovább. Kapud. Be kinyitotta volna hátsó kaput. Furcsa nekem. Innen leszette a sifért. Nézzük, mi van a csirkéknél. Azt innen is lekapott egy nagy sifért. Kettőt is. Nézzük. Állomány. Veszteség van-e? Ezek szarnak áztak, nem tudom, minek voltak innen az esőn. Ti nektek volt eszetek? Ezt a tetőt nem bántotta. Ez nem semmi. Úgy látom, itt is bőven esett be víz. Azt a büdös. Meg be lettek volna húzva. Hát, na. Unatkozni nem fogok, az biztos. Úgy, de gyönyörű az anyú. Hát egy igen kemény vihar után vagyunk, de Isten kegyelméből, mint láttátok, aránylag jól megúsztuk. Elgondolkoztató ilyenkor, hogy mit tud az ember megtenni annak érdekében, hogy minél kisebb kára keletkezzen, de én úgy gondolom, hogy férfiként körbe kell nézni mindig a ház körül, és el kell gondolkodni, hogy mik azok a fontos dolgok, amelyeket meg kell tenni, hogyha ilyen vihar történik, akkor ne történjen komolyabb baj, mint ami történne. Például nekem itt van ez a nagy eperfa ugye az udvaron, és olyan hálás vagyok az Istennek azért, hogy volt lehetőség arra, hogy két fiatal ember jött, és meg tudtam velük beszélni, megnyírták a fát még ilyen 2,5-3 hónappal ezelőtt, mikor elkezdett ugye lomba borulni. És rengeteg olyan ágat levágtak, kivágtak belőle, száraz ágakat, illetve friss ágakat is, amelyek kárt tudtak okozni a tetőbe. Én hiszem azt, hogy ezeket nem vágják le, akkor itt most a Newcastle-nek ennek a hátsó résznek a teteje valószínű problémába lenne. Nagyon sajnálok minden embert, akinél komoly problémákat okozott a vihar.
Most is várom, hogy jöjjenek és a tetőt ott rendbe rakjuk. Cserép van, hál' Istennek, vagy remélem, hogy van annyi, hogy tudjuk majd pótolni, kiderül, mikor megkezdjük összeszedni. De szerintem megoldjuk, de így végignéztem a helyzetjelentéseket, például vannak itt tőlünk egy 2 kilométerrel arrébb egy Makos Jánosi nevezetű faluban, minden házba kár keletkezett. Magyarországon is rengeteg helyet, rengeteg települést tipolt le a vihar, és ugye az jutott eszembe, hogy miközben gyűjtést szerveznek a károsultak javára, hogy ez egy nagyon jó dolog, hogy mindig az ember tud segíteni, és Magyarország már többször megmutatta, hogy az adakozás tekintetében igen előjárók, tehát ténylegesen meg tudja indítani minden ember szívét a probléma, és a másoknak a nyomorúsága. Így arra gondoltam még, hogy amit meg lehet ilyenkor tenni, és amit sok esetben sajnos nem tesznek meg emberek, biztosítást kell kötni. Most lehet azt mondani, hogy drága, meg kicsi a fizetés, meg és a többi, de úgy igazából már van Magyarországon olyan biztosítások házra, ami ha csak egy alapot kérsz, az alap pont erre szolgál. Tehát az ilyen elemi károkra, csak is elemi kára, akkor lényegében még egy 100 négyzetméteres házra is ilyen 1500-2000 forintért havi szinten tudsz biztosítást kötni. És ne várjunk csodát, hogyha régi az ingatlanunk. Tehát ha már elavult a tetőszerkezet, és úgy történik kár, most leviszi, mert sok emberek levitte a háztetőt, és például 2 millió forintos kára keletkezik, akkor persze, hogy nem fogja a biztosító egy avult tető esetében kifizetni a teljes kárt, de ha már kapunk akár a felét kifizeti a biztosító 1 milliót, akkor már csak a másik milliót kell kikerítenünk, vagy a másik millióra kell, hogy segítséget kapjunk emberektől, vagy rászorulóktól. Én azt mondom, hogy sokszor látom ezt a problémát, hogy emberek nem bíznak a biztosítókban, ami baj, illetve sajnálják ezt a pénzt, amit a biztosításra költenének, pedig nagyon hasznos. Úgyhogy, bár most nem az a célom, hogy a biztosítóknak csinálják egy reklámot, de ezt a sok nyomorúságot látva, bármennyi segítséget kaptak volna a rászorulók, akinek van biztosítás, az mind segítség, én azt mondom. Ha 100 000, 500 000, 1 millió, egy hatalmas kár esetében, az mind-mind segítséget jelent. Na, hát nekem mondjuk ami érdekesség, hogy innen volt egy beregszászi nyúltenyésztő táblám, és az teljesen így a sarokban van, ha megnézitek, ez a rész. Ott a sarokban van, nem tudom, hogy jött be ide a vihar, de onnan letépte azt a táblát, teljesen. Abszolút letépte. Tehát el kell, hogy ennyire tombolt itt az elemek, ennyire tomboltak. Nem láttam még ilyet, őszinte leszek. Ekkorát pedig nem vagyok 20 éves, és sok vihart láttam már, ami még kegyelem, hogy nem volt itt már jég. Egy pár szem esett, és sok esetben azoknak tette tönkre a háztetőt, meg mi egymás, ahogy jéggel jött az egész. De Isten kegyelméből vagyunk. Ja igen, megdöglött egy nyulam, szívinfarktus kapott szerintem, szegény, a nagy vihar közepette. Ennyi károm történt még, illetve neki kell az egész udvart, hát legalább egy 2 nap lesz, mire összetakarítjuk a falevelektől, a különböző ágaktól, lomoktól, amit össze-vissza fújkát. Készüljünk ezekre, és ne lepődjünk meg, ha ilyen történik. Köszönöm, hogyha megnéztél, legyen szép a napotok, sziasztok!